Nagyon nagy kilés, és a végére egy gyönyörű egy kerék, első kerék. Biztatjátok ezt az embereket azért. A szellemlovas csak kucsarjuk be volna! Hadd legyen a szellemlovas Vajda Szegedbe! És azt hiszem, hogy tényleg csodálatos. Megy még egy kis lábnyújtogatás is hozzá. És még egyszer elmondanám, hogy aki ezzel a sporttal próbálkozik, azért egy 5-6 év, és nem is beszélnek annyit, inkább figyeljük őket! Hoppá! Hát mit szóltok hozzá? Hogy megy ezek neked? Visszafelé is! Visszafelé is jön! Hát azt hiszem, hogy tényleg mindent beleadnak a fiúk. Azért menjünk be az időjárással, az aszfalt is. De hát ezek a fiúk aztán nem sokat foglalkoznak vele. Jaj, de szép! Hát párosba jön az az első egykerék, amiről beszéltem, hogy nagyon nehéztük. Főleg a kavicsos csúszós úton. Ezt pontosan eltalálni. Hát ne legyen belőle bukfenc. Nagyon szép, megállnak szinte egy helyben, és így is vagy a dolog. És mit csinált a Kárpi? Nézd oda! Hát hogy szállt a motorról? Hát hogy szállt le? Majdnem megy volt! Te egy ilyen premier! Mert azért nem tudok, hogy mi évek óta járjuk az országot így után. És azért ezzel a produkcióval a Jóci most próbálkozott először. És megcsinálja a túlsó végén is. Azt mondja, hogy ott is oda vágja már motort a földhöz, hogy örülnek azok is. Kijön a másik oldalra, és jaj, de szép! Megáll! Hopp! Hát figyelj ide! Során füst a Dani motorjával, és csak ott a kipuszogban. Jön! Ki oldalra, úgyis jön az a kerék! Hát jön mindenféleképpen, és jön a láng! Kis pörkölés a közönségnek! Már arra szólok azért, amikor az imirek elszállós vagy egész közel is szokott menni a közönséghez. Nem olyan túl régen a Dani sikerült neki fölgyújtani, annak örülnétek ti is most, mi? Szokott olyat így csinálni, hogy megpörkölök a szalamot. Hát az óra szellemlovas csak ellátogat.